Sziasztok mindenkinek! Egy nagyon-nagyon mini vásárlás volt, méghozzá annyira, hogy 6885 forint, és amiért bementem ma a Lidlbe, ez az ajándék vajkrém volt, 50 000 forint után járt, és ma volt az utolsó nap, hogy be lehetett váltani. Úgyhogy ezért mentem, nagyon gyorsan megjártam, fél óra volt oda-vissza a vásárlással együtt, és az összeg pedig 6883 forint, és akkor mondom is, hogy miket vettem. 2 csomag hús hétvégére, 1179 darabja, megy a hűtőbe. Aztán jött egy habos szelet, akciós volt 900 forint, a múltkor vittem szilumamáéknak, mindenkinek nagyon ízlet, ajánlom, kóstoljátok meg, mondtam, hogy újra veszem, és ez a mai nap volt az, amikor újra vettem, megy a hűtőbe. Jött egy finom föl, 345 grammos, 20%-os és 300 forint akciósan, aztán hoztam 2 tésztát, egy bogyasmetélt 4 kg 380 forint, illetve egy orsó tésztát 570 forint a fél kiló. Jött haza még 2 natúrjoghurt 75 forintért, egy 400 forintos mozzarella, itt van az ajándékom 50 000 forint után, én egy natúr ízesítésű vajkrémet választottam. Aztán szokásos pikok paprikás szalámi 450-ért, akciós pikok taussonka 300-ért, és ez is le volt akciózva, ez a másik fajta, hogyha jól látom. 350-ért volt. Valahogy így, de úgyis látjátok majd a blokkon, illetve jött még haza egy fehér, félzsíros tehéntúró, 345, szerintem így a tésztából meg ebből kitalálhattátok, hogy ilyen túrós tészta lesz, van még egy kis szalonnám, és hoztam még egy popsitörlőt 400 forintért, úgyhogy ennyi volt a mai vásárlásom, ha lesz még valami, már pedig lesz, akkor jövök vissza. Paradicsomot már nem kell venni, ugyanis ontja magából a koktélparadicsom, és teli vagyunk zöldségekkel, ezt még megmutatom nektek. Ez igaz, hogy nem a mi paradicsomunk, ez a fajta, de ebből készül a muti paradicsom, és ebből a fajtából, aztán van húsparadicsom is, és hát az udvaron nekünk rengeteg koktél van, tehát minden nap egy tállal leszedünk, van cukkini, paprika, úgyhogy ezt nem is nagyon akartam venni. A dinnye igaz, hogy elfogyott, de van itt még házi répa, egy pár barack és citrom, és akkor mutatom a hűtőt, ugye hétköznap nem főzök, sulimenza van, vagy csak vacsorára valami könnyű. Úgyhogy a fagyasztóban is van még hús, most is vettem, úgyhogy nagyon-nagyon sok a duma. Ha lesz még valami, már pedig lesz, akkor jövök vissza. Sziasztok mindenkinek, elmegy a hangom, jól indul, megyünk ma vásárolni Vivikével, itt vagyunk ebben a vásárlós epizódban. Ma augusztus 2-a van péntek, elugrunk a Lidlbe, elég sok mindent kell venni. Az elmúlt 3 napban picit visszább hagytam a zaválásokkal, és most olyan alapanyagokat akarok venni, amikből magamnak csinálok ilyen vacsorákat, például akarok venni salátákat, meg még amik kellenek itthonra. Szerintem ez egy nagyobb bevásárlás lesz. Mi a nagyobb, mi számít nagynak? Nekem 20 000 forinttól már az egy nagyobb bevásárlás, de inkább azt mondom, hogy lehet, hogy 30 lesz, de fogalmam sincs, úgyhogy most délelőtt van, és indulunk a Lidlbe, ha van kedvetek, tartsatok velünk. Na sziasztok, hazaértünk, és nem 20-at költöttünk, nem 30-at, hanem 40-et, de lejött egy kis akció, úgyhogy 38 pár száz forint. Pontosabban 38 820 forint, és megint beköszöntött a dög meleg. Megvettünk mindent, sőt, miért is lett ennyi, majd meglátjátok, mert egy csomó ilyen háztartási dolgot vettem. Párnát, cipőtartót, hát bementünk a középső sorra, Vivike ötlete volt, és hát teli volt iskolai cuccokkal, és mivel majd lesz egy videó a csatornámon, illetve 2 back to school videó, abban láthatjátok majd a komplett tanszereket, amit első, illetve 6. osztályban vettünk, viszont nincs még lista a 6. osztályra, nincs meg, hogy mi kell, ezért elhúztam ezt az egészet, mert online fogom megrendelni a legtöbb cuccot, kivétel az iskolatáskát, és nem akarok kétszer fizetni postaköltséget, vagy kétszer leülni és rászállni az időt. Viszont itt a Lidlben volt egy pár olyan dolog, amit tudtam, hogy Marcinak így is úgy is kell, úgyhogy vettem. Vivikének nem nagyon vettünk füzetet, mert ő már megkapta ajándékba, még a ballagására. Rokonoktól sok a duma, most itt terítettünk meg az étkezőasztalon, mert rengeteg a cucc. Kipakolom a fagyos árut, és mutatom nektek, hogy miket vettünk. Na hát, így itt mutatom nektek egybe kiterítve az asztalra ezt a nagy bevásárlást, mert ezt én már nagynak hívom. Kiskosárral mentünk, éppen, hogy bele tudtuk tuszakolni mindent, úgyhogy kezdjük is el, hogy miket vettünk. Kezdjük akkor legelőször, ami nem a Lidlben volt, gyorsan beszaladtam a zöldségesbe, fogalmam sincs mekkora volt ez a dinnye, 350 kilója,
és 1600 forintot fizettem, és az a jó benne, hogy nagyon vékony a héja, úgyhogy nem lesz sok hulló, ezt rakom is be a hűtőbe. És akkor folytatjuk itt középen. Hoztam haza 2 darab csirkecombot, 800 forint volt darabja, ebből hétvégén sült csirkecomb lesz, azaz holnap, úgyhogy ezt nem is fagyasztom le, megy a hűtőbe. Most egy drágább hasábot vettünk, mert Vivika azt mondta, hogy ő olyan vékonyat szeretne, mint a McDonald's-os, úgyhogy ez 1000 forint, és 1 kilós megy a fagyasztóba. Természetesen hoztunk jégkrémet is, Vivika ezt választotta, Cactus Pop, ilyen robbanócukros, 1500 forint, és 9 darab van benne. Egy fiatal apuka hívta fel rá figyelmemet, hogy vegyek ilyen fagyit, mert akciós, úgyhogy ezt úgy vitték, mint a cukrot, 1000 forint 6 darab, többféle ízbe volt, én egy ilyen málnás, lájmos joghurtosat hoztam, megy a fagyasztóba. Na most felszántam magam is, vettem egy rántani való sajtot, ez nem natur, hanem volt ilyen, hogy petrezselyemmel is fokhagymával, 500 grammos, és 1000 forint volt, nem tudom, hogy milyen, nem ismerem, de én imádom, úgyhogy ezt egy sima salátával, egy kis rizssel el tudom képzelni, és jó lesz ilyen mencsvárnak, megy a fagyóba. Francia zöldségkeverék, salátához, önmagában, levesbe, bármibe, egy ilyet hoztam, még 700 forint volt, és 1 kilós. Vivike választott magának egy ilyen joghurtot dradzséval 195 forintért. Volt még 2 darab Kinder Joy, abból egyet Vivike megevett az úton, ez nem volt olcsó, eléggé felment az áruk, mennyibe kerültek? 470 forint volt darabja. 2 piros színkés dolog van itt, az 2 saláta, mind a 2 mínusz 30%, 210 forint volt darabjuk. Hoztam haza 2 csirke mellett, 350 forint volt darabja, 1-2, és 300 forint volt a piknik szelet. Na és akkor most innen fogunk egy kicsit szemezgetni. 2 kenyeret hoztam, egy sima fehér tószt kenyeret, 350-ért, ha jól emlékszem, és magamnak pedig egy ilyen, hát ilyen egészségesebb, magvas toast kenyeret. Mivel már nagyon ritkán fogyasztok kenyeret és keveset, nekem ez nagyon sokáig kitart, és 600 forintba került. Macskáknak jött haza egy halas kosida, 2 kilós, ez nagyon jó áron volt, 1400 forint. Hoztam haza 4 naturjoghurtot, 75 forint volt darabjuk. Jött haza 1 kiló cukor, 389-ért, magamnak egy rozébor, 900 forint plusz 50 az üveg. Itt a végén 2 chips, 520 forint, egy csomag hagymásag. És 2 tartós tej, 340 forint darab. Hoztam haza egy oliva bogyót, Vivike, én és párom szeretjük, 450-ért is magozott. Kapor 99 forint, egy kis túró 295-ért, 4 kilós, és akkor újdonság, vettem egy ilyen hidegen sajtolt saláta olaj mixet lime-mal, ezt valamelyik salátára fogom rárakni, ez 20 ml-es, 215 forint, hát mindenki döntse el, hogy megéri-e vagy nem, én most meg fogom majd kóstolni. És ha már itt tartunk, volt egy ilyen másik saláta öntet, mustáros saláta öntet, hogy milyen, nem tudom, de ezt is salátára fogom rakni, ez 90 ml-es, és ez pedig 300 forintba került. Jött egy finom föl 300 forintért, és ahogy láthatjátok, zöldséget nem vettem, mert rengeteg paradicsomunk van, van itthon cukkini is, paprika is, sőt az almánkról is esik le az almany, van ilyen nyári almafánk is, illetve ugye dinnyét vettem, krumpli is van itthon, úgyhogy csak így egy ilyen kis exkluzív magamnak, édes burgonya, hát akciósan volt 600 kilója, mert amúgy 1200 forint lett volna kilója, úgyhogy 3 darabot vettem, ez került 275 forintba, és ez majdnem fél kiló. És szokásosan a legdrágább tétel a sajt, 700 grammos, pilos sajt 2000 forintért. Vettem még egy tonhalat, napokban ettem ilyen tonhal salátát, úgyhogy megkívántam tonhal napraforgóolajban, ez volt árérték arányban a legolcsóbb, mert szerintem amúgy nagyon drágák ezek a tonhalak, 440 forintba került, és 130 grammos, és 70% benne az aprított tonhal. Hoztam még itthonra egy vaníliás karikát, 350 forintért, ez a rizschips volt akciósan, többféle, volt olyan, ami ilyen borsos sós, volt olyan, ami paprikás, és volt ez a sajtos ízesítésű, és nagyon olcsó volt, 220 forint, igaz, hogy 60 grammos. Ezt én magamnak vettem, ha mégis rám jönne a chips evés, akkor valamihez tudjak nyúlni, puffasztott barna rizs chips, sajtos, 77% barna rizsből készült, szerintem annyiért ajándék volt.
Vivikének ma ez lesz az ebédje, kérdeztem, hogy mit szeretne, ugye tegnapról nem maradt kaja, délelőtt boltoztunk, ő ma ezt fog enni, és valószínűleg tartom, hogy ebből még estére Marcinak is marad, vagy Vivikének, aki majd választja. 9,95, ezt nagyon-nagyon szeretik a gyerekek, tényleg nagyon finom, és mutatom nektek. Na, így néz ki, én is kóstoltam, mert tök jó íze van, úgyhogy nyilván nem minden nap, de egy hónapban egyszer szerintem egy ilyen belefér. Jött még haza egy csemege kukorica 330 forintért, és egy levesgyöngy, ami elmaradhatatlan 4,50ért, és végül egy fogkrém Colgate Max White 900 forintért. Na és akkor itt, hogy megmutattam a kajákat, akkor jöjjön az ilyen extra dolog, amit amúgy most nem vettünk volna, de mivel bementünk a középső sorba, vettünk, úgyhogy igazából 20-ból kijött volna szerintem ez a vásárlás, mert ez legalább 15 000 biztos így, amit így pluszba vettünk. Na kezdjük is azzal, hogy megyünk jövő héten vendégségbe, majd lesz még ezután a bevásárlós után egy vásárlós, ajándékvásárlós, de több gyereknek fogok venni ajándékot. Az biztos, hogy az egyik kisfiú, ő 1 éves, és akkor gondoltam, mert ott voltam a Lidlbe, körbenézek, 12 hónapos kortól van, ilyen fiús kis könyvecske, és akkor nézzétek, ilyenek vannak benne, hogy ilyen fejlesztő könyv lehet lapozgatni, ki lehet nyitni, érdekes, színes, elég kemény, és ez volt 2000 forint, szóval az övé már ez biztos, hogy meg lesz, még a szeme is mozog, többféle ilyen kis könyv volt, úgyhogy ezt ő kapja, és ha már ott voltunk, akkor Vivike választott magának egy Barbie színezőt, mert hogy anya, nincsen színező. Ez 1500 forint volt, és rengeteg Barbie kép van benne. Azt mondtam, a legdrágább tétel ez a cipőállvány lesz. 10 pár cipő fér el rajta, hogy olvasom, 3 év garancia, egy polcon maximum 4 kg csukaférrel, cipő, itt vannak a méretei. Hát figyeljetek, nekünk nincs cipőállványunk, a cipőszekrényünk leszakadt, átmenetileg tökéletes, úgyhogy én ennek örülök, és majd rakok be képet róla, ha kész, hogy néz ki. Szerintem szuper helytakarékos, talán összébb is lehet őket húzni, de nagyon-nagyon kis fain. Aztán hoztam 2 kis párnát, 1500-ért, az egyik az enyém lesz, mert nekem nem volt ilyen kis párnám, tehát én ilyen szarpárnákon alszok már mióta, szétmegy a fejem tőle, meg a nyakam, a másik pedig Marcié, úgyhogy ebből jött 2, 3000 forint volt a 2 együtt. És ahogy mondtam nektek, egy pár sulis cucc, megmondom őszintén, amit tudtam, hogy biztosan kell, azt vettem, de nem volt nálam lista, mert mondom, nem készültem, úgyhogy most itt iskolás cuccokat veszünk. Na de akkor mondom is, legelőször is jött egy ilyen tornazsák, Vivike ezt választotta. Mi van ráírva? Flower, vagy mi ez? Hát ez olyan hülyén van ráírva, hogy én el sem tudom olvasni. Na mindegy, Arsenal, nem is láttam, hogy ez ilyen márkás, 1500 forintba került, úgyhogy ez nagyon kis szuper, ez lesz a tornazsákja, és akkor jön ilyen, hogy például hurkapálca, mert Vivikének ugyan nem kell, de Marcinak még nincs meg az írás, 20 darab volt benne, hát akkor egyet fene, tényleg nem volt nagy tétel, és lehet, hogy ezekről úgy annyira nem is fogok belemenni, csak gyorsan megmutogatom, például vettem ki egy zsírkrétát, mert Viviké már ő kapott, de Marcinak még nem volt, nem tudom, hogy kell neki, úgyhogy egy ilyen kis 12 darabos zsírkréta. 250 forint volt, hogy milyen minőségi, nem tudom. Lehet még megvan a tavalyi is, mert nem nagyon használták. Aztán egy ilyet is kikaptam, ecsetkészlet, 13 darabos, ez már kihullott az úton, remélem megvan minden része, és ez 500 forintba került. Most akkor voltak ilyen drágább füzetek. Marciéknál nem lehet spirálfüzet, de valamiből nagy alakú kell, úgyhogy vettem 2 ilyet, mégiscsak legyen már akkor ilyen is neki, 250 volt darab, illetve vettem még neki kicsi füzeteket, ezek is azt hiszem 88 forintok voltak, 1-2, illetve vettem még nagy füzeteket is, őt amúgy abszolút nem érdekli, hogy néz ki, meg milyen kinézetű, füzet, na ebből is vettem egy jó párat, ezek a nagyok is elég olcsók voltak, 150 forint, ezek a nagy alapúak, és ez talán picit drágább volt, mert ez is ilyen licenszes. Igen, ez volt a szótárfüzet, tök jól néz ki. Hát figyeljetek, ez is 80 forint volt, úgyhogy igaz, hogy sokat nem használják, na de mindegy. És akkor voltak még olyanok, hogy Vivikének füzet címke, 150 forint volt egy ilyen ív, én nem tudom hány darab van benne, jöbbe több is van, na mindegy. Vettünk 3 csomaggal, ugye majd az elsős könyvekre rakjuk, illetve Vivike egy
párnahúzatot választott magának. Hát az jó olcsó volt, 1200, ha ezt tudom, még vettem volna az enyémre is, na mindegy. És akkor mondom, egyefene még berakok egy pár rajzlapot, mert azt úgyis mindig be kell adni, de ez kevés lesz. Van egy famentes, amiben 10 van még egy famentes, hát ezek olyan egyformák, halljátok, famentes, na mindegy, 4 csomag rajzlapot hoztam, ezek 100 forint volt darabjuk, és szerintem mindent meg is mutattam. Na, ennyi lett volna már ez a rész. Picit többet költöttem, de hát szerintem mindenkinél így van, hogy az augusztus az elég húzós lesz, és ez még szerintem a 10%-osabb volt annak, amit meg kell venni, főleg elsőbe ugye szinte mindent meg kell venni. Úgyhogy ez van. Jövök majd még ebben a részben egy Tesco vásárlásra, mert 1000 éve nem voltunk a Tesco-ba, és még ott akarok körbenézni ajándékokat a rokonoknak, akikhez megyünk vendégségbe. Úgyhogy ez van. Nem menjetek még sehova, folytatom napokon belül ezt a videót. Sziasztok mindenkinek! Folytatódik ez a vásárlós videó. Mondtam nektek, hogy lesz még egy ilyen ajándékbeszerzős körút. Ez ma meg is történt. Augusztus 5 hétfő van, és mutatom, hogy miket vettünk a Tesco-ban, mert hogy ott voltunk. Illetve volt egy kuponom a Lidl-be, egy 500 forintos, 450 forintos ingyen saláta, azért beugrottunk, mert ugye 50 000 forint után lehetett választani salátát, ciabattát, meg azt hiszem 1 liter narancslevet, de én ezt választottam, mert amúgy is elfogyott a saláta, úgyhogy nézzük is meg, hogy miket vettünk ma. Nem sokat költöttünk, 14 000 volt maximum a 2 helyen. Na, itt is vagyok, mutatom nektek így egybe az árut, de pakoltam. Kezdjük is el. Legelőször is a Lidl-ben, amit vettünk, 4000 pár száz forint volt. Ajándékba lesz egy ilyen seris likőr, illetve ajándékba egy Irsai Olivér szárazbor. Irsai Olivér 900 forint, és ez a seris 780. Ugye volt egy ajándék saláta mixünk, és hoztam 2 doboz tampont, egy normált, egy szupert, kifogytam a jászmérisből, a sóból, aztán uborka 200 forint és porcukor, illetve Vivike választott egy Smarties, ami már a Tescohoz tartozik, úgyhogy a Lidl tényleg ennyi volt, árakat nem mondok, mert tényleg ilyen alap dolgokat vettem, és aztán jövünk a Tesco-ba, ahol már érdekesebb a sztori, mert hogy minden klubkárdal volt, lejött egyszer 300 forint, egyszer 600, egyszer 300, 500, 600, 600, szóval összesen lejött 2900 forint, úgyhogy érdemes tényleg csak azzal vásárolni. Nincs klubkárd, ne is menjetek a Tesco-ban, mert baromi drága. Legelőször is, akkor mutatom, hogy mit vettünk magunknak. Én magamnak vettem 3 ilyen bugyogót, ami le volt, nézzétek, beakadt a körmöm, kis csipkés, kis mintások, MS, 1500 forint volt, tehát darabja volt 497 forint 1490. Ennek nem volt ára, ezt be kellett ütni így, ezt a kódot ott, és akkor kiadta, hogy 2200, Vivikének 2 rövid nadrág, mert nem nagyon van neki, lila és kék, 6-7 évesre való, és akkor egy Smarties jött még, illetve mondtam nektek, hogy még a gyerekeknek vásárolunk 1-2 dolgot, és minden nagyon jó árban volt, minden szinte akciós volt, és akkor mutatom, legelőször is a 7 éves kisfiúnak vettem, ez valami tojás, dinoszaurusz tojás, fel kell törni, ás ki a dinó csontvázát, és akkor, hogyha kiásod,
akkor utána le tudod így porolni. Hát ilyen, tudjátok, olyan, mint hogyha... Na nem jut eszembe, akik ezzel foglalkoznak, értitek? Na mindegy. Keresd meg a dinoszauruszt, jelzd el, hogy az igazi archeológus vagy, aki a régész ásatásokon dinók és lesd, azt nem tudom kiolvasni ezt a szót, és lesd meg a 6 féle fosszília egyikét. Tehát most, hogy ebben melyik van, azt nem tudom. Az ára pedig 1005, de ebből ugye lejött 500 forint, szóval 1000 forint volt, és akkor mellé kap még egy ilyen kis autót, fémjármű 1400, és ebből lejött még 600 forint. Tehát 800 forint volt ez a kis autó, ami nem is olyan kicsi, nézzétek meg. Úgyhogy ez nagyon szupi. Okés, és akkor van egy 10 éves lány, ő neki lesz ez a karkötő készítő szett, amiből lejött 600 forint, mert eredeti áron 1007 volt, lejött 600 és így 1100 forint. Magadnak tudsz karkötőket készíteni, itt vannak a tartozékok, és akkor ilyen volt már nekünk, mi ezt nagyon szerettük, csak hát én már ugye szétment. Felhúzható hablány, ami úszik medencébe, illetve fürdőkádba, és ugye ebben nem kell elem, csak így úszkál magától. Ez is nagyon jó áron volt. 300 forint lejött az 1000-ből, úgyhogy 700 forintba került az úszósellő. Az 5 éves kislánynak választott Vivike, azt mondta, hogy ez szerinte jó lesz. Egy ilyen hercegnős szettet, van benne egy sok hajgumi, hajcsat, kicsi hajgumik, korona, és ez is nagyon jó áron volt. 1500 forint mínusz 600, tehát 900 forintba került, és ő még kap egy ilyen fésülhető pónilovat. Ez is akciós volt. Hát most ez tényleg ilyen olcsó volt, nem tudom, egy szarú fésülhető 800, és ebből még lejött 300, tehát 500 forint volt, úgyhogy ennyi volt mára a vásárlás. Ha lesz még valami, már pedig lesz, mert jön egy csomagom, azt még megmutatom, és azzal le is fogom zárni ezt a vásárlós részt. Sziasztok mindenkinek! Folytatom ezt a vásárlós videót méghozzá egy csomaggal, amit Ildikó Beauty küldött nekem. Ildikóról azt kell tudni, hogy már nagyon-nagyon régóta tartjuk a kapcsolatot, személyesen sose találkoztunk még, de hogy igazán egymásra tudunk így hangolódni. Szinte minden hónapban váltunk jó pár üzenetet, és igaz, hogy nem találkoztunk még sose, de nagyon nagy köztünk az összhang, és ugye Ildikónak egy smink csatornája van, és akkor most írt megint, hogy leselejtezett egy pár dolgot, amit használt, meg olyat, ami esetleg nem tetszik neki, hogy elküldheti, és mondtam, hogy igen. Úgyhogy Ildikó, innen is nagyon-nagyon szépen köszönöm. Már vártam, mikor érkezik meg a csomag, de ma megérkezett, és Ildikó csatornáját megtaláljátok a videó alatti leírásba, érdemes megnézni, mert nagyon jó kis videói vannak, főleg smink videók, de szoktak lenni vlogok, haul videók, szóval igazi ilyen csajos egyvelek. És akkor nézzük is meg a kis dobozt, amit most kibontok. Jól be van csomagolva. Na hát akkor nézzük is, hogy mi van benne. Hoppá, még itt egy ragasztó. Drága Szilu, szeretettel küldöm Ildikó Beauty. Ilyen Victoria Secret-es papírra. Köszönöm, Ildikó! Jaj, lányos izgalmamban. Na nézzük, mi lesz az első. Ó, egy fürdőbomba. Na erről tudtam, írta Ildikó, hogy jön egy ilyen fürdőgolyó, Yamuna márkájú, és ezt a gyerekeknek küldte. Úgyhogy köszönjük szépen, nagyon aranyos vagy, Ildikó. És elvileg még jön valami karlánc is, ezüst karlánc, de lehet, hogy ez pont az lesz. Ó, igen, Ildikó kétszeresen is becsomagolta azt a... ez jó nagy vastag. Ah, tudjátok, ez a ilyen kihúzós. Karláncot nem nagyon szoktam hordani. Nagyon-nagyon szép mintája van, nem tudom, miért nem fókuszál. Köszönöm szépen, Ildikó. Mihez veszem föl, nem tudom, de biztos, hogy olyan alkalom lesz, akkor fel fogom venni. Nyilván nem az itthoni szettemhez. És akkor van még itt két dolog, amit megnézünk. Látjátok? Armani C. Ezt nem hiszem el. Na most Ildikó, ő is nézi a videóimat. Ez a párizsi parfümöktől van ugye egy ugyanolyan replika, mint az Armani C, és én ugye annak idején rendeltem
3-szor rendeltem már a párizsi parfümöktől, és volt nekem egy Armani is, és azt hiszem, hogy ez volt. És nagyon-nagyon szeretem ezeket az illatokat. És igen, ez volt nekem, valószínű Ildikónak nem jött be, és hát elküldte nekem, mert nem sok hiányzik belőle, úgyhogy ennek nagyon-nagyon örülök, mert amúgy is nemrég, ugye pár hónapja rendeltem parfümöt, 5-öt, és abból 3-at már totálisan elfogyasztottam. És ez az az illat volt, és én ezt nagyon-nagyon szeretem, és ennek most nagyon-nagyon örülök, Ildikó, mert ez biztos, hogy el fogom használni. És még jött egy dolog. Ó, milyen kis fitti csomagolásba. 3 mintát kaptam, ilyen visis mintákat, SPF fényvédő, aztán van itt nekünk egy retinolos szérum, és még egy fényvédő. Köszönöm szépen, és még van itt egy kis kollagén. Ó, nem már. Ildikó, hát na jó, én a fürdőbombáról tudtam meg a karkötőről, de nem tudtam, hogy még ilyet is raksz bele. Kaptam egy Vichy V Lift Aktív krémet, kollagén van benne, és ez egy nude, tehát éjszakai krém, és ilyen kis tégelyes. Jó, filmszerű módban voltam, azért volt homályos itt ez a dolog, és hát én ennek nagyon-nagyon örülök, érintetlen. De jó illata van, ilyen kis pici, úgyhogy hát nagyon-nagyon szépen köszönöm, Ildikó. Tényleg nem találok szavakat, mert nagyon-nagyon kedves vagy. Viszont sokszor szoktam kapni ilyet, hogy csomagot akartok nekem küldeni már, mint ti nézők, és nem fogadok el csomagot. Évek óta nem fogadok el csomagot, úgyhogy aranyosak vagytok, de nem szeretnék élni ezzel a lehetőséggel. Nekem az a legnagyobb ajándék, hogyha nézitek a videókat, és ha még nem tettétek, iratkozzatok fel, mert az tényleg ingyen van, és nem kerül semmibe. Ildikó, még egyszer köszönöm, és nektek pedig köszönöm, hogy itt voltatok. Ezt a videót én most lezárom, és valószínű, hogy a csatorna egy picit elmegy pihenni, 1-2 hétre, majd meglátom, hogy alakul itt az augusztus, de hogy szeretném még ezt a nyarat úgy eltölteni, így a gyerekekkel, meg a családommal. Úgyhogy az nem azt jelenti, hogy nem fog forogni a kamera, mert fog forogni, de új videó szerintem most 1 hétig biztos, hogy nem lesz. Úgyhogy találkozunk majd, jövök majd még egy miket ettem videóval, és egy Back to School videóval. Folyamatban van a tanszerek beszerzése, nagyjából a felét már megrendeltem online, illetve el kell mennünk majd személyesen és 1-2 dolgot megvenni. Úgyhogy ezek a videók várhatók augusztusban, illetve lehet lesz még egy tartalom, amit még nem tudok eldönteni, hogy lesz-e vagy sem. Úgyhogy ennyi lett volna már ez a videó. Ha tetszett nektek, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra. Szép napot nektek, sziasztok!